A következő számot azért Ramiz bátyám szeretnék küldeni alatjáról, élete szerelmének, a mezei Nikinek, Tápiószentmártonra, és ezzel a számmal szeretne elsősorban bocsánatot kérni, valamint megköszönni és hálát adni a Jóistennek, hogy egy ilyen angyalt vezetett az útjába. A Jóisten hatalmas áldása kísérjen benneteket egy életen keresztül mindig a jóban. Niki, fogadjuk szeretettel ezt a számot. Ramiz bátyám mindenkit. Figyelj! Hosszú az a nap, amely a csókot nélkül múlik el. Hosszú az az út, amit a küszöbömig megteszel. Hosszú a perc, míg átölelsz, amíg mindent elmesélsz. Míg a konyhaidból hozzám visszatérsz, mert rohan az idő, és a búcsú újra oly nehéz. De az, aki így szeret, annak a másikból minden kevés. Mert ha tudnád, hogy mennyire várnak, talán még jobban sietnél hozzá. Mert boldog az a perc, mikor magadról elszálltál. Mert ha tudnád, hogy mennyire várnak, talán még jobban sietnél hozzá. Mert boldog az a perc, mikor magadhoz elszálltál. Ez a szám hadd szóljon a mezei Nikolajtának Tápiószentmártonban. Az én drága bátyám, a Ramiz küldi neki sok szeretettel alatjából. És szeretné ezzel a számot fejezni azt, amit érez iránta. És üzeni neki, hogy nagyon szeretni. Én nagyon sok boldog, együtt eltöltött évet kívánok nektek. Szeretettel, boldogságban, gazdagságban, egészségben. Gyere, Niki! Ez a szám a mezei Nikolettának szólt Tápiószentmártonba. Küldi neki szerelme a Ramiz alatjáról, és a Jóisten hatalmas áldása kísérjen benneteket egy életen keresztül mindig a jóba.